Üdvözlöm, Baráti Róbert vagyok. Köszöntöm Önt az igazijóhír.hu-n, a Bajai Pünkösdi Gyülekezet honlapján. Remélem honlapunk segít abban, hogy információkat találjon a közösségünkről, és egy kicsit megismerhessen minket. Egy másik célja is van ennek a honlapnak, ez pedig a kettős titkosítás feloldása. Talán csodálkozik, hogy miről is van szó, amikor azt mondom, hogy kettős titkosítás. Nem másról beszélek, mint az evangéliumról. Az, hogy Isten szereti az embereket, és elküldte az ő fiát Jézust, hogy megváltást és megoldást hozzon az emberek életébe, ez valahol egy titok. Nem tudjuk megmagyarázni, hogy Isten miért szereti az embert, miért fontos számára az, hogy az embereket megmentse, és miért teremtette meg számunkra a visszatérésnek a lehetőségét. Viszont a másik titkosítás azt mi keresztények tesszük sokszor rá az evangéliumra, az igazi jó hírre, a vallásosságunkkal csak még bonyolultabbá tesszük. Ezt nevezem én második titkosításnak, és emiatt a mai ember számára az igazi jó hír gyakran megfejthetetlen. Honlapunk erre is tesz egy kísérletet, hogy egyszerűen a maga tisztaságában juttassa el a kereső ember felé az igazi jó hírt, az evangélium üzenetét. És honlapunk nem titkolt célja, ennek az igazi jó hírnek a dekódolása és bárki számára érthetővé tétele. Kívánom, hogy találjon meg ehhez minden információt, és ha bármiben segítségére lehetünk, keressen meg minket bátran. Isten áldja!